gazdagságot. Rubintokat és gyémántot. Márványpalotát. Adhat pénzt. Nagyokat adnak a pénzet. Csak egyet nem adhat pénzet, édes jó anyát. Deň Matiek si pripomenuli aj členovia Združenia s mentálnym postihnutím. Teraz si môžete pozrieť zábery z ich programu. Anyák napjáról megemlékeztek a mentálisan sérültek társaságának tagjai is, összeállításunkban az ő műsorukba kapnak betekintést. Pane Bože, urob zo mňa nástroj pokoja, urob zo mňa, prosím, nástroj pokoja, aby som prinášal lásku, kde je nenávisť, odpúšťanie, kde je urážka, jednotu, kde je svornosť, vieru, kde je smútok, radosť, kde je smútok, svetlo, kde vládne tma.
Matka moja, bez vytočných lásk a stratiek, prajem ti všetko najlepšie chudnú matiek. Reggel óta talanultam, mit mondhatnék néked. Olyan szépet gondoltam ki, elmondani nem lehet, nem leltem rá szavakat, még lelket sem találtam. Minden, amit elmondhatnék, itt van egy szál virágban. Moja mama usmiata je každý deň, z lásky je kvet prinesiem. Od narodenia mi je vzácna, to je predsa moja mama. Magda, anyák napján. Tavasszal kis terpemben kinyílik a tulipán, ragyognak a harmadcsemben, anyák napja hajnal. Kinyílott a bazarózsa, kék ne felejts tulipán, neked adom anyák napján, édes, kedves Ároskám! Mička, tu je krásnička. Svoje svetlo. Že tebe máme fotať. Najkrajší fotať. Nagyanyám napján reggel, amikor nap ferkel, nagyanyukám elég árok, sok szeretettel. Mi van ma? Édesanyám napja, egy pár virág a kezemben, édesanyám kapja. Tento krásny deň priniesie toľko šťastia a lásky, ktorú ty sama rozdávaš svojim najbližším po celý čas.